Hú, gyerekek, kakálnom kell. Melyikbe volt WC papír? Ebbe. Jó van. Hú, gyerek, ebbe fogok szalni. Kakálnom kell, lepakolok mindent, még a telefont is. Gyerekek, nagyon kell kakálnom. Be fogok szalni. Hú, WC kefe meg nincsen. Hí. Ó, bazd meg. Hú. Azt a mindenit. Hú, gyerekek. De nagyon kellett kakálnom. Ez a lazánja, mert lazánja volt az ebéd. Gombalevessel.